6 jótékony vitamin kombináció, amiket mindenképpen érdemes együtt használnod. Első. C-vitamin és cink. A cink és C-vitamin együttes alkalmazása mindenképpen előnyös lehet egészségünk számára. Mindkét tápanyag kritikus szerepet tölt be a hatékony immunrendszer működésében, többek között a C-vitamin hozzájárul az immunsejtek funkcionalitásához és termelődéséhez, míg a cink az immunsejtek fejlődésében játszik fontos szerepet. Sőt, a legújabb kutatások alapján a C-vitamin és a cink együttes alkalmazása csökkentheti a megfázás időtartamát és annak súlyosságát. Ez a tulajdonsága leginkább annak köszönhető, hogy a cink képes megakadályozni a vírus szaporodását, míg a C-vitamin csökkenti a gyulladást és támogatja az immunválaszt. Nem utolsó sorban a C-vitamin erőteljes antioxidánsként működik, ami védelmet nyújt a sejtek számára az oxidatív stresszel szemben, a cink pedig részt vesz az enzimek működésében és a sejtek regenerációjában. Ezen hatásaiknak köszönhetően együtt segítik megőrizni az immunrendszer működőképességét. Fontos, hogy a cinket mindig megfelelő dózisban alkalmazd, mivel túlzott fogyasztása megzavarhatja a rész felszívódását, ami mellékhatásokat okozhat. Szerencsére a C-vitamin vízben oldódó, így a felesleget a testünk kiüríti, de nagy mennyiségben történő fogyasztása gyomor- és bélrendszeri problémákat idézhet elő. Második. C-vitamin és vas. Második jótékony vitamin kombinációként a C-vitamin és a vas közös alkalmazását tudjuk megemlíteni. Együttes alkalmazásuk azért előnyös, mert a C-vitamin támogatja a vas felszívódását, különösen a növényi eredetű vas formájában. A vas hatékonyabb hasznosulása kifejezetten azok számára lehet előnyös, akik vashiányosak. A C-vitamin által kiváltott jobb felhasznosulás annak köszönhető, hogy a C-vitamin csökkenti a vas oxidációs állapotát, így fokozva bélben történő felszívódását. Ez a kombináció erősen ajánlott vegetáriánusok vagy vegánok számára, akik a szükséges vasmennyiséget növényi eredetű, úgynevezett non-heme vasból pótolják. Közös alkalmazásuk előtt mindenképpen érdemes egyeztetni házi orvosunkkal a megfelelő dózis meghatározása érdekében, a túlzott vasbevitel olyan mellékhatásokat okozhat, mint a székrekedés, így fontos betartani a megfelelő adagot. Harmadik. Kálcium és D-vitamin. Ez a kombináció igen jól ismert, nagyon sokan tudják, hogy a D-vitamin fokozza a kálcium hasznosulását, így hatékonyabbá teszi a csontok és a fogak egészségének fenntartását. A kálcium létfontosságú szerepet tölt be az erős és egészséges csontok kialakításában, a D-vitamin pedig biztosítja, hogy a bevitt kálcium megfelelően szívódjon fel és beépüljön a csontokba. Ez a jótékony duó különösen az idősek vagy a menopauzán átesett nők számára lehet hasznos, illetve azoknak, akik kevés időt töltenek a napfényes helyeken, mivel bizonyítottan képes csökkenteni a csontritkulás kialakulásának a kockázatát és megőrizni az egészséges csonttömeget. Végül, de nem utolsó sorban a D-vitamin nem csak a kálcium felszívódását segíti, hanem hozzájárul a foszfor normál anyagcseréjéhez is, ami szintén fontos a csontok egészségéhez. Itt azonban meg kell említenünk, hogy a túlzott kálcium vagy D-vitamin bevitel mellékhatásokat okozhat, mint például a vesekő, ezért mindenképpen érdemes alkalmazások előtt kezelőorvosoddal egyeztetned. Negyedik. D-vitamin és K2-vitamin. A D-vitamin és a K2-vitamin közös alkalmazása számos tudományos kutatás szerint különösen előnyös a csontrendszer egészségének fenntartásában és a kálcium anyagcseréjének optimalizálásában. Ez a kombináció szinergikus hatást fejt ki, mivel mindkettő a kálcium metabolizmusának különböző, de egymást kiegészítő szerepeit tölti be. A D-vitamin fokozza a kálcium felszívódását a bélben, növelve a vér kálcium szintjét. Ez alapvető a csontok mineralizációjához és az általános csontsűrűség fenntartásához. Ugyanakkor, ha a kálcium nem kerül megfelelően irányításra, túlzott felhalmozódása az erekben és más lágyszövetekben káros lehet. Továbbá a K2-vitamin aktiválja az olyan fehérjéket, mint az oszteokalcin és a matrix GLA fehérje, vagy más néven MGP. Ezek a fehérjék a kálcium helyes irányítását szolgálják. Az oszteokalcin aktiválásával a K2 segíti a kálcium beépülését a csontokba, támogatva a mineralizációt, míg az MGP aktiválásával pedig megakadályozza, hogy a kálcium lerakódjon az erek falában, így csökkentve az érrelmeszesedés kockázatát. Egy a The Iowa Women's Health Study folyóiratban publikált tanulmány szerint
a K2 vitaminszedése összefüggésben áll a csonttörések kockázatának csökkenésével és a szív- és érrendszeri betegségek alacsonyabb kockázatával. Röviden ez a kombináció csökkenti mind a csontritkulás, mind az érrelmeszesedés kockázatát, így támogatva a csont- és kardiovaszkuláris egészséget. 5. D-vitamin és omega-3. A D-vitamin és az omega-3 zsírsavak közös alkalmazása számos kutatás szerint szinergikus hatást fejt ki, amely előnyös a gyulladás csökkentés, az immunrendszer támogatása, a szív- és érrendszeri egészség, valamint az általános jólét szempontjából. A D-vitamin nem csak a csontanyag cserében játszik szerepet, hanem kulcsfontosságú az immunválasz szabályozásában. Klinikai kutatások szerint a tartós D-vitamin hiány összefüggésbe hozható az autoimmunbetegségek nagyobb kockázatával és a különböző gyulladásos állapotok megjelenésével. Ezzel szemben az omega-3 zsírsavak erős gyulladáscsökkentő tulajdonságokkal bírnak. Különösen az EPA és a DHA csökkenti a gyulladást, javítja a szív- és érrendszeri funkciókat és támogatja az agyi egészséget. Egy 2014-es tanulmány alapján a D-vitamin és az omega-3 közös alkalmazása jelentősen csökkentette a gyulladásos markereket, mint például a C-reaktív fehérje szintet. Külön-külön történő alkalmazások esetében ez az erőteljes gyulladáscsökkentés nem volt megfigyelhető. Ez azt mutatja, hogy a két tápanyag egymást erősítve csökkenti a krónikus gyulladásokat. Másodszor a D-vitamin befolyásolja a T-sejtek működését, míg az omega-3 a makrofágok és más immunsejtek gyulladásos válaszát módosítja, így támogatva az immunrendszer kiegyensúlyozott működését. Végül, de nem utolsó sorban a DHA, az omega-3 egyik fő összetevője, támogatja az agyi egészséget, míg a D-vitamin szerepet játszik az idegsejtek növekedésében és működésében, ezek pedig együttesen járulnak hozzá a mentális egészség fenntartásához. Összefoglalva a D-vitamin és az omega-3 kombinációja több területen is támogathat bennünket. Csökkenti a krónikus gyulladásokat, támogatja az idegrendszert, javítja a szív- és érrendszeri egészséget, valamint mérsékli a mentális problémák kialakulásának a kockázatát. 6. D-vitamin és magnézium. A D-vitamin és a magnézium közös alkalmazása számos tudományos kutatás szerint szinergikus hatást fejt ki, amely jelentősen növeli a szervezet egészségét és a tápanyagok hasznosulását. A D-vitamin a májban és a vesében alakul át aktív formává, de a folyamat hatékonysága nagyban függ a rendelkezésre álló magnézium mennyiségtől. A magnézium katalizálja a D-vitamin anyagcsere útvonalát, így a megfelelő magnézium szint elengedhetetlen a D-vitamin hatékony aktiválásához. Ezt az állítást megerősítette az a 2010-es tanulmány is, amely szerint a magnézium hiány csökkenti a D-vitamin aktivitását, míg a magnézium pótlása növeli a kalcitirol szintjét, ezáltal növelve a D-vitamin hatékonyságát. Egy másik 2018-ban napvilágot látott megfigyelés pedig azt találta, hogy a magnézium pótlása növeli a D-vitamin szintjét a vérben, különösen azoknál, akik magnézium hiánnyal küzdenek. Az elmondottak alapján kicsit sem meglepő, hogy a magnézium hiányában a D-vitamin nem fog hatékonyan aktiválódni, így jótékony hatásait sem fogja tudni megfelelően kifejteni. Ezzel szemben az optimális magnézium szint biztosítja a D-vitamin megfelelő működését, támogatva a csontok egészségét, az immunrendszert és a gyulladás csökkentést. Te használod a felsorolt vitamin kombinációk valamelyikét? Ha igen, melyiket? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tanulságosnak találod a videónkban elhangzottakat, úgy kérlek iratkozz fel csatornánkra, lájkolj minket, illetve oszd meg korábbi tartalmainkat barátaid között is. Ha pedig szeretnéd támogatni csapatunk munkáját, úgy megteheted a csatornatagságunk segítségével. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!